Sziasztok! Walterné Dancsó Adrián vagyok, BMW instruktor, autóversenyző. Üdvözöllek titeket a BMW Layer autónál. Itt a tél, most pedig elmondom nektek, miért elengedhetetlen megfelelő téli gumi használat a BMW autóitokon hideg időben. 7 fok alatt, akár száraz útviszonyok mellett is a téli gumi jobb tapadást biztosít. Összehasonlítva a nyári gumi felületével, ha megnézzük a téli guminál, sokkal-sokkal sűrűbbek ezek a lamellák, sokkal több részen meg van vágva, ez pedig azért szükséges, hogy jobban tapadjon az útfelülethez. Nagyon fontos, hogy megfelelő méretű, sebesség és tömegindexű gumit válasszunk. Hogy BMW-nkre melyik a megfelelő, azt könnyedén ellenőrizhetjük a bal első ajtó kinyitásával a B-oszlop lenti részénél található kis táblán, vagy alvásszám alapján kollégáink szívesen ajánlanak megfelelőt. A csillagjelölés BMW minősített gumit jelent. Ez nem csak az autó kívánt menettulajdonságait, hanem a vezetés támogató rendszerek megfelelő működését is garantálja, ilyen például az ABS vagy a kipörgésgátló. Jó hír, hogy elektromos autókra is van már minősítés, ezeket az EV szimbólum jelöli. A nyári gumihoz képest a téli sokkal puhább összetételű, hogy hideg időben is megfelelő tapadást biztosítson. Javasolt használati ideje 5 év, ezután jelentősen romlik teljesítőképessége. Azon kívül, hogy a kopásjelzőnél ellenőrizzük a profil mélységet, fontos tudnunk, hogy mikor gyártották az adott abroncsot, ezt pedig a DOT-szám segítségével ellenőrizhetjük, mely a gyártás hetét mutatja meg az adott gyártási évben. A nem megfelelő tárolás jelentősen csökkentheti a gumik élettartamát. A BMW Layer autó gumihotel szolgáltatása szakszerű elhelyezést biztosít gumiabroncsaitok számára. Kitűnő választás a gyári komplett kerékszett, mely minden említett feltételnek megfelel. A téli közlekedésben is a biztonság az első. BMW-teket megfelelően felkészítve pedig a vezetési élmény nagy hidegben is garantált. Jó téli autózást kívánok nektek! Sziasztok!